Marcell, akinek szintén van egyébként országos bajnoki címe. Böndör Márton előtti 3 évben, ott a Covid időszak környékén 2020-ban, 21-ben és 22-ben Nagy Marcell szerezte meg a bajnoki elsőségeket, az MTK kiválósága érkezik. Volt több alkalommal szabadtéren is bajnok. Érdekes korreláció, összefüggés van egyébként a férfi rúdugrásban itt az elmúlt időszakban. Aki nyerte a fedett pályás bajnokságot rendre, kivétel nélkül az elmúlt években az nyerte a szabadtéri OB-t is. Ez akár lehet jó kabala is majd a 2025-ös naptári év vonatkozásában. Jön a harmadik időfutam. Kettes pályán az újpestiek versenyzője Kalmár Aliz. A 3-ason egyel előtte Huszka Blanka. És itt közben azt láthattuk, hogy sikeres volt ez a kísérlet. Kovács Viktória 4-es pályán haladásvéese, az 5-ösön Boldog Boróka, aki ugye tegnap ott volt 60-on, és végül a döntőben 7-ként zárt, előtte pedig az MTK versenyzője Mohai Regina, ő fut majd a 6-os pályán. Érdekes, hogy nem csak Takács Boglárka lépett vissza, de az a Molnár Janka sem indult el, aki szintén kétszeres bajnoka a 200 méternek. Tegnap vele találkoztunk 400-on, ő is úgy ítélte meg, hogy 2 nap alatt ez a 2 verseny sok lenne, és nincs Kocsis Anna Luca sem. Szolnoki a kiválósága a nevezési listán, tehát itt azért nagy nevek döntöttek úgy a zárónapra, hogy ezt a 200-at már nem vállalják. Ez a harmadik és egyben utolsó előtti időfutam női 200 méteren. Nagyon erősen kezd Boldog Boróka, DVTK versenyzője. Kiválóan megy Huszka Blanka is a 3-ason, ők ketten talán egy picit előrébb, mint a többiek, és Mohai Regina fog elsőként befordulni majd talán itt a célegyenesbe, de ez is egy szoros futamnak ígérkezik. Mohai 2003-as születésű, az MTK atlétája, és ő nyeri ezt az időfutamot. 24:60, nem is rossz időeredmény. Volt már bajnoki dobogós egyébként Mohai Regina, 2022-ben végzett a 3. helyen a fedett pályás országos bajnokságon. Itt ugye az előző futam valamennyi eredményénél jobbat futott, és majd az a kérdés, hogy az első időfutamhoz képest, ugye valószínűleg Sujánt és Szentgyörgyit ezzel, sőt szinte biztos, hogy nem fogja megelőzni. Itt majd a végső eredményt kell megvárnunk, és az alapján lesz meg az ő helyezése. Addig pedig nézzünk vissza a férfi